eltűntek az állványzatok a Szent Imre templomról, úgy tűnik befejeződött az épület felújítása. Éppen időben, hiszen augusztus 14-én itt tartják majd meg Székesfehérvár fogadalmi szentmiséjét. 2016-ban kezdődtek a felújítási munkálatok a Szent Imre templomnál. 2017 nyarára a templomtorony felújítása befejeződött, a munkálatok azonban folytatódtak, hiszen egy korábbi statikai vizsgálat során kiderült, hogy az Oskola utca felőli oromzat is sérült. Az állványzat és a kordon a napokban eltűnt a sokak által Barátok templomának hívott épületről. Az elmúlt hónapokban a munkálatok során kicserélték a nyílászárókat, újra festették a templom homlokzatát és restaurálták a díszítő elemeket. A Szent Imre templomot 1720 és 1742 között a ferencesek építették, István király egykori palotájának helyén. A rend Székesfehérvárot való letelepedésének 700. a névadó Szent Imre halálának 900. évfordulójára a templom belsejét az 1920-as évek végén közadakozásból barokk szellemben újjáalakították, ekkor nyitották az oldalsó városháztérre nyíló bejáratot is.